Végünnepre készülünk, esteltik meg. Szobánkban a szép fenyőfa, teljes díszbene. Zöld ágai kis csomókban, puha vatt a hó. Tőlevél közt víg aranyszem, felfelcsillanok. Itt is csillog, ott is ragyog, mint a napsugar. Stilingelő csöppcsengettyű, édes hangérszel. Akár csak az erdőben a dalos kismaz. Csicsak, figyelj, mit is sütök szép fenyőfán most neked. Halló, itt az erdőben sürgős, fontos izek. Kívánunk ma mindenkinek szép fenyőfa ünnepet. Ég a gyertyaév, el ne aludjél. Csillagszóró szásziborka, mind hújjék. Ég a gyertyaév, el ne aludjék. Béke, szeretet, igazság, el sose bújjék. Félsűs Éva, álmodik a fenyőfácska, álmodik a fenyőfácska, odakinn az erdőn, ragyogó lesz a ruhája, hogyha az ünnepel jön. Csillag röppen a hegyére, gyertyalángja robban, dallal várják és örömmel boldogulunk van. Legszebb álma mégis az, hogy mindenki szívébe költözzék be szent karácsony ünnepén a béke. Szép a fenyő télen nyáron, sose elfigyelmet táj. Míg az ága négszikázik, úgy ez hölgye csak pompázik. Nagy karácsony immár eljön, érkezik az új esztendő. Még a mező delmet fázik, a zöld fenyves csak pompázik. Télen nyáron, sose lefigyelmet tájon. Még az ága jégszikrázik, úgy ez hölgye csak pompázik. Nagy karácsony immár eljön, érkezik az új esztendő. Míg a fenyős delmet fázik, az zöld fenyves csak pompázik. Szent karácsonyi éjjelén táncot jár a gyertyafény, mekintség és szeretet melegeti szívedet. Karácsonyi csengő vagyok, csiringelek az ágon, örüljetek, megérkezett Élországból karácsony. Karácsonyfa karácsony, ezüstdiós zöld dágot. Csilingelő csengettyű, a fenyőfa gyönyörű, csillagszóró gyertyafény, ég a fenyő ünnepén. Kosztolányi dezső karácsony, ezüst esőben száll le a karácsony, a kályhazó, a hóesés sűrű, a lámpafény örölik a kalácson, a koszka pörg, gőzöl a tejsűrű, kik messze voltak, most mind összejönnek, a percet édes szóval ütni el, még a tél a megfagyott mezőket karcolja éles kék jégkörnyel. Nem alszik még kis Jézuskán, lát szajmában fekszik ébren, 3 csillag áll fölötte, mosolyogva fenn az égen. Egyik csillag szól a két társának, nem mennénk le Jézuskához, berágassuk, hát ha fáz, kelljünk busz a jászalához. Karácsony ünnepén az a kívánságom, hogy legyen boldog mindenki ezen a világon. Itt is, ott is, mindenütt legyen olyan béke, mint amilyen bent lakik az emberek szívében. Karácsony, Fecske Csaba karácsony előtt, karácsony táján, mikor csizmát úsztél a bó, s a hegyen a fenyőkre, halk és puhán minden. Most akkor rajtam valami sejtelmes bizsergés után. Gondolkodom, vagy álmodom, hallom a patkó dokaját. Voltam-e rossz? Ó, meg lehet, de örökké lehet-e jó egy ilyen gyönge kis gyerek? És ha rossz voltam, miért voltam? Ó, úgy, ez nem csökkés, te volt bennem mindig a jó, mint a rossz. Hát az ajándék akár nem most adható.
Adi Endre kis karácsonyi ének. Tegnap harangoztak, holnap harangoznak, holnap után angyalok gyémánt havat hoznak. Szeretném az Isten nagyosan dicsérni, de én még kisfiú vagyok, csak most kezdek kérni. Isten dicséretre mégiscsak állok, de boldogok a pásztorok és a három királyok. Én is mennék, énekelni mennék. Nagyok között kis Jézusért minden szépet tennék. Új csizmában sárban 100-szor bepiszkolnám, csak az Úrnak a szerelmemet szépen igazolnám. Szent karácsonyra köszöntök, bombázatos ruhát öltök, oly szapora, mint az ápad, ezer csillag hull a fára. Örömkönnek hullnak egyes, pottyannak kis kezeket. Lenyugtánkat körbeálljuk, és egymásnak kívánjuk. A szép este minden fénye adjon erőt az új évre. Az minden napra a nézve a kis szépen. Karácsony, hóban mosdasz, ünnepig visszanyárunk hazhoz. Fekete karácsony, sáros a lábad, nálunk mégis vedd le az ágyad. Csukás István, Sőn Balázs. Erdőszéli töltövében volt egy ház, abban lakott 7 Sőn testvér. Sinaladán, sűn piroska, sűn adorján, sűn dorottya, sűn dorottya, sűn piroska. És a legkisebb, Sűn Balázs. hogyha jól bevacsoráztak, szűkletnékik az a ház. És előfordult ilyenkor, hogy kívülreket Sőn Balázs urakodott, nyomakodott, morgott, perelt, dühöngve. Semmit sem ért, mit tehetett, lefeküdt a küszöbre. Telt az idő, múlt az idő, éjre éj és napra nap. Egyre többször fordult elő, hogy a házból a legkisebb kimaradt. Ebből elég, torkig vagyok. Kiáltott fel Sőn Balázs. Sokan vagyunk, és kicsi nekünk ez a ház. Éppen ezért elmegyek. Szervusz nektek, 6 testvér. Miután így elbúcsúzott, fogta magát, elindult. Lábanyomán porzott a vén-gyalogút. Így baktatott, így poroszkált, szomszédtől eddig meg sem állt. Ottan aztán sürgött, forgott, árkotásott, falat emelt, tetőt ácsolt, ajtót szegett, és mire a nap leszállt, épített egy kaibát. Így mi? Mondta. Most már végre kényelmesen adhatok, nem tolnak a küszöbre a nagy. Falevélből ágyat vetett, kényelmeset belé feküdt horcsokot, hogy csörögtek és zörögtek az ablakok. Éjféltájban vihar támad, hajligatta a vérfákat, fújt a szél nagy zajjal, és arra ébredt, hogy zorognak a kanyba ajtaján. Ki az? Szólt kifogva, cogva. Ki kapott az ének idején? Mi vagyunk az? Szóltak kintről. Mi vagyunk a 6 testvér. Sinaladás, sűn piroska, szűn adorján, szűn dorottya. Demeter és Tihamér. Vitte a szél a házunk, engedjél be, ázunk, vázunk, idekünk, csurom, vízza, kabát rajtunk, és az én. Jól van, Szólt Sőn Balázs. jövök már. És fordult a kulcs, nyílt az át. Betódultak mindannyian, tele lett a kaiba. Kérdezte is Sőn Tihamér. Mondd csak testben, nincs csak ez az egy szoba. Lefeküdtek, elaludtak, és arra ébredt Sőn Balázs, hogy újra kicsi lett a ház, mert az éjjel ide-oda lökölve kiszorult a küszöbre. Ennyi. Mondta fejvakarva. Mit tehetnék, megnyugok, akkor talán nem lesz gondom, nem lesz párnám a küszöb. There's one more dairy
anyukának, apukának, kistestvérnek, nagytestvérnek és rokonnak nagyon kellemes és boldog karácsonyt kívánunk, sikeres új évet, és ezt a kis emléknapot fogadják a műsorunk emlékére. Reméljük, hogy erről eszükbe jut, hogy milyen ügyesek voltak a gyerekek. Köszönjük!